Zenélni 10-11 évesen kezdtem, de az első dalokat 14 éves koromban írtam. Odáig is találtam ki ilyen különböző gitáros témákat, de ami már úgy kézzelfogható dallam és kíséret így egyben, az akkor történt meg, és akkor az föl is került egy lemezre, az első ilyen szerzeményem. Alapvetően az életem ugye arról szól, hogy elképzelek dolgokat, hogy például valamiből egy dal lesz, amit mások hallgatni fognak. Ehhez kell egy optimizmus, mert ehhez úgy kell bízni abban, hogy amit én szeretek, azt más is fogja. Jó kérdés, hogy mi történne akkor, hogyha megnyerni való ötöst. Tehát azt gondolom, hogy akkor én ugyanezt csinálnám, amit most. Tehát az alkotással foglalkoznék ezután, és nem lenne az, hogy akkor onnantól kezdve csak nem tudom, utazgatok. Amikor nagyon rosszul álltam, akkor se gondoltam másképp, akkor is úgy voltam vele, hogy akkor kitartó leszek, és várok, és addig is csinálom, hát ha lesz belőle valami. Egyébként pont akkor, amikor egy olyan helyzetben voltam, hogy nem voltam így, nem álltam jól, akkor egészen véletlenül pont jött egy felkérés, ami utána nagyon sok másik felkérést indított el. És ez egyébként a szerencsejátékhoz kötődik. Megkértek a Kenó főcím zene írására, és az a zene, amit akkor a szerzőtársammal készítettünk, az 10 éven keresztül ment a sorsolások alatt, meg az bevezető kampányban is, és gyakorlatilag az a motívum, az a ez viszont még most is benne van, tehát gyakorlatilag azóta is ezt a sorsolások alatt játsszák. És aztán nyilván több felkérés következett ezután, és aztán elkezdtem megint saját dolgokat készíteni, és utána úgy talpra álltam. Tehát volt egy időszak, amikor egyáltalán nem ment a dolog, és ez pont így szerencsének köszönhető ilyen módon, hogy abból kijöttem.